Sziasztok, üdvözöllek titeket innen a Fővámtér metróállomásról. A mai videóban Pesterzsébettel fogunk majd foglalkozni, illetve egy olyan helyszínt fogunk megnézni, ahol még nem jártam. Viszont az oka, hogy innen kezdem a videót, az egy érdekesség, ugyanis a 2-es villamosnál pótlás van a Fővámtér, illetve a Boráros tér között. Nem tudom, hogy mi ez az októberi felújítási hullám, de az 1-es villamos sem közlekedett normálisan, sőt nem is fog közlekedni a Vágány utca, a Göncz Árpád városközpont között, és hát próbálok pozitívan élni, de néha annyira fel tudják küldeni az agyamat egy-egy ilyennel, hogy nem tudom, egyszerűen méregzsáknak érzem magamat, és tegnap is, amikor lementem a Erzsébet királyné útja aluljáróig, le akartam jutni a Szentlélek térig, és kétszer kellett átszállnom pótlóbuszra, meg utána vissza a villamosra, és nem értettem, hogy miért kell még egyszer a Göncz Árpádnál átszállni villamosra, miért nem tudták a Vágány utca és Bécsi út között megoldani a pótlózást, főleg vasárnap, amikor gyakorlatilag lenne rá idő, hogy végig menjen a pótlóbusz, nem olyan sűrű járnak a villamosok, de hát ez van. Most viszont megnézzük itt ezt, hogy mi a helyzet a Fővámtéren. Ugyanis érdekesség, hogy itt az M4-es metró lejárata mellett itt egy vörös tárcsa, tehát innentől nem járható tovább a pálya, valamint ugye itt fel van festve a villamos vezetőknek, hogy hol kell megállni a KCV 7-essel, és meg fogjuk nézni, hogy helytelen vágányba beérkezik, mert ilyet még nem láttunk. Itt a felszínen ugyanis van egy kúszóváltó, és azon jön át Gyök 2-vel, és hát a vezetőnek nagyon vissza kell rohannia a másik vezetőállásba, hogy irányt tudjon váltani. Érkezik is a villamos, csak olyan nagy fény van ott, hogy nem látszik. Helytelen vágányban. És elméletileg innen megy a pótlóbusz a 83-as troli végállomásáról a Corvinus Egyetemmel szemben. Láthattok is, hát egy ilyen Volvo 7700-as típusú buszt küldtek, és akkor megyünk, és akkor filmezzük azt, amiért eredetileg elindultunk, csak ez egy ilyen váratlan dolog volt számomra, bár mindenki van írva előre forgalmi változás, de én ezért nem szoktam nézni olyan helyszíneknél, ahova csak ritkán megyek el, csak amerre minden nap közlekedek. Itt is vagyunk a Boráros téren, és megvan a válasz, hogy miért kell pótlóbuszozni Boráros tér itt a Fővámtér között, mert a villamos alagútnak a lejáratánál csinálják a vágányokat, amivel nincsen baj, én örülök, ha erre jut pénz, csak az egy probléma van, hogy minden felújítást egyszerre végeznek, az 1-es, a 14-es, a 2-es vonalon, hogy az ember ne tudjon normálisan közlekedni. Ha egy vonalat lezárnak, az még nem akkora probléma, de ha egyszerre 3-4-et, akkor ez már azért kellemetlen tud lenni. És ami érdekes lesz, hogy jön itt az IC, ugye innentől már járnak lefelé a villamosok, Közvágóhíd, illetve Pesterzsébet irányába, és fel fog oda haladni, és hát szegény vezetőnek irányt kell majd váltania, ugyanis a két vágány között nincs kapcsolat, csak ide a tároló vágányra, műszaki vágányra van bejárása abból az irányból. Úgyhogy ott most szépen meg fog állni, és látjátok, hogy ott van még a KCV, ez még ott szerencsétlenkedik, de hát nem tud mit csinálni. Át fog jönni a másik vezetőállásba, és verseny, kérdés, hogy melyikük fog előbb elindulni, a KCV vagy az IC. Szerintem a KCV, mert ott már bent van a vezető, úgyhogy ő már ott áll egy ideje. Mindjárt visszajön, eljön ide a műszaki tárolóig, aztán megint visszamegy a Fővámtér irányába, és megint visszajön majd a helyes vágányon. Na, át is ment a másik vezető állásba, szépen kirakta az irányjelzőt, és jön a műszaki tároló vágányra, kitérőben. Hogy aztán szegény fölhúzhasson idáig a bakig, és utána megint irányt válthasson. Hát ez egy nagyon jó sport így a villamos vezetőknek. Nem tudom, hogy itt miért nem tudták azt megoldani, hogy két vezető van, és mindenki a helyén marad. Ugye néha meg szokták ezt oldani kombinónál, meg egyebeknél. Ja, ő most itt fog megállni. És elindult.
hogy a másik kitérőn áttérjen a másik vágányra. És úgy láttam, hogy ő is hölgyvezető, meg a KCV-nek is női vezetője volt, úgyhogy szegény hölgyekkel szúrtak ki. Leginkább pedig a pasiknak kellene sportolni. Hát igen, lehet, hogy mondták nekik még a vágányzár előtt, hogy Jucikám, Jolikám, Rékám, ma nektek kell sportolni, úgyis diétázni akartatok, akkor fussatok. Jó, most nyilván elviccelem, nem akarok senkit megbántani ezzel, ez nyilván csak poén volt, de hát ez nem egy kellemes munkavégzés így. Főleg, hogy a közvágóhíd az mennyire 3 megállóra van innen, úgyhogy szegénynek az egész műszaki a sportból áll. Itt még lemegy, ugye jön a Haller utca, aztán jön még neki a műpa, és a közvágóhíd végállomásot megint irányt kell váltania, megint följönni ugyanezen az útvonalon. Elképesztő. És közben megérkeztünk Pesterzsébetre, a Gubacsi út határút nevű 3-as villamos végállomáshoz, és a mai videóban szerettem volna egy kicsit feltérképezni itt a végállomás területét, hiszen tudtommal egykor a Pesterzsébet-csepeli hévek, ugye ami nem Pesterzsébetről Csepelre haladt át, azoknak itt volt a végállomása, illetve a fordító hurokja, nem csak a 3-as villamosnak, és vannak vágánymaradványok. Ugye ezt valamiért soha nem jártam be, és hát úgy gondoltam, hogy miért hagynám ki a videózásaimból, hiszen szeretek vágányba járni. Ugye az fontos megjegyeznem, hogy egykor itt a 13-as villamosnak volt a végállomása, illetve a hurok, nem tudom, hurok vágánya? Így talán helyes, mert meg fognak engem kövezni itt a komment szekcióban, ha nem jegyzem meg, és most már a 3-as villamos használja, hiszen a 63-ast meg a 13-as villamost az Őrsvezérterén összekötötték 2001-ben, úgyhogy azóta itt fordulnak a 3-as villingerek, ugye elsősorban a hannoveriek, és később érkeztek 2015 felé a kaffok is, és hát látjátok, hogy aktívan használják ezt a hurokvágányt, és az oka, amiért használják, hogy tároló vágányként nagyon jól funkcionál, tehát igazából nem kell a sofőrnek itt ezen az egyvágányon irányt váltania, hanem kényelmesen be tud haladni egy műszaki pihenőre, és sorba el tudnak indulni. Ugye hát ez is volt a célja a hurokvágányoknak, meg ugye régen egy oldalt volt vezetőállás, meg egy oldalt voltak ajtók, úgyhogy igen, a régi korban nagyon sok hasznos dolog volt. Én nem értem, hogy mi ez a 21. századi felfogás itt Magyarországon, illetve főképp Budapesten, hogy 2 irányba tudnak közlekedni a villamosok, illetve 2 oldalt van ajtaja. Egy szempontból jó ez, méghozzá az abból a szempontból, hogyha műszaki hiba van, akkor könnyedén vissza lehet fogni bárhol, viszont több szempontból a hurok végállomás sokkal jobb megoldás volt, hiszen így például egy csúcsidőben, amikor a vezetőnek nincs ideje átfutni az egyik vezetőállástól a másikig, akkor kényelmesen a helyén ülve vissza tud fogni. És pontos részletekbe nem szeretnék belemenni, mert hülyeséget nem szeretnék beszélni, és annyira nem néztem teljes mértékben utána a dolognak. Ha jól tudom, akkor itt nem csak a 3-as villamos fordult, hanem a pesterzsébeti hévek is, amik gyakorlatilag keresztezték a 3-asnak a hurokját, vagyis akkori 13-asnak. Most viszont ugye ez meg van tartva műszaki összeköttetésnek, tehát igazából, ha visszaépítenék arrafelé a vágányokat Csepel irányba, akkor például itt az 51-es villamos, ami jön a Gubacsi útról, simán tudna tovább haladni abba az irányba is, nem csak Pesterzsébet felé, úgyhogy bőven ki lehetne itt aknázni a lehetőségeket, viszont érthetetlen számomra, hogyha tényleg 2 vége van, akkor minek tartották meg a hurkot. Valószínűleg ugye az előbb említett ok miatt, hogy csúcsforgalomban könnyebb és gyorsabb visszafordítani így a villamosokat, illetve műszaki tárolásra, műszaki pihenésre is tudják használni. Mert egyébként eléggé hasznos területről van szó, eléggé nagy ilyen zöldmezős övezet van itt, és bármilyen más funkciót is létre lehetne itt hozni, akár itt a hurok közepén. Nem tudom, hogy itt lenne rá kereslet, mert
itt van egy eléggé nagy Lidl is, de a lényeg az, hogy lehetne ezt használni, meg szebben is fel lehetett volna újítani. Közben nagyon nagy óvatossággal és odafigyeléssel át fogunk itt haladni forgalmi vágányokon. Nyilván most nem áll bent itt villamos, a kaffis csak ott áll a leszálló helynél, és akkor onnan folytatjuk. Valamint azért is kell odafigyelni, mert azért ez nem az a környék, ahol szívesen sétálgat az ember, bárhol lehet injekciós tű, meglepetés a bokorban. Ugye erre jó példa volt az is, hogy gyakorlatilag Kőbánya hízlalónál, amikor voltam, majdnem beleléptem egy heroinos tűbe. Érdemes odafigyelni a lábunk elé. Ugye, amit látjátok, hogy itt még van felső vezeték, és ott szemben van a vörös tárcsa kihelyezve, ugyanis műszaki tárolásra még használható ez, tehát hogyha innen áll be a 3-as villamos, akkor kihúzható, anélkül, hogy fenntartaná a forgalmat, mondjuk, hogyha műszaki hibás a jármű, hiszen itt a hurokvágányban csak ez az egy vágány megy körbe, tehát nincs lehetőség kikerülni. Amúgy ki van taposva itt a fű, tehát szoktak itt járkálni emberek, és az előbb is szembe jött egy hölgy, úgyhogy használják, hogy elérjék a 3-as villamos végállomását, ki nem a gyalogátkelő helyen szeretne eljönni, ott ugye feljebb, hanem mondjuk ebből az irányból, a benzinkút felől azok is meg tudják ezt tenni. És tudom, ez Bencének a kedvenc témája, hiszen ő itt lakik nem messze, és már többször több ízbe bejárta, de mondom, nálam ez valamiért kimaradt, és szerettem volna bemutatni, hiszen múltkor, amikor jöttem, ugye a Kelebiait filmeztem, akkor is láttam. Itt van a vörös tárcsa, illetve ilyen beton tömbökkel el van zárva, és itt már megszűnik a felső vezeték, el van kötve ott az oszlopnál, de látjátok, hogy vadonatúj, szépen felújított oszlopokról van szó, és ugye itt van egy sintörés is, el van válva egymástól, valamint itt egy dombbal is le van zárva, mindenféle szemét van itt. Ugye ez vadonatúj oszlop, mert ha látjátok, ott van a régebbi, el van vágva, nyisszantva, és ki lett csavarva a földből, úgyhogy ennyit erről. Ezek meg tényleg nem tudom mik ezek, csatornakábelek, vagy tehát hogy úgy értem, hogy amiben futottak a kábelek olyan betoncsatornák, vagy minek a maradványa ide szépen le vannak rakva. És elérkezünk ahhoz a ponthoz, ahol véget ér a sínszál is. Itt van, látjátok, előttünk elvágva, valamint ott van egy ilyen vasdarab. Meg nem mondanám, hogy mi az, majd biztos valamelyik szakértő meg fogja itt írni a kommentekben. Itt már csak beton aljak sejlenek föl, illetve csavarok mindenhol. Itt van H-jelű csavar, és ugye ezek tartották a vágányt a helyén. Valahol már hiányos is, de ugye a betonaljakon kívül semmit nem látni, valamint még itt az útátjáróban van meg, innen nem szedték ki, nem aszfaltozták le, és ott van egy vágány, oszlopcsong maradvány, valamint ott megvan még teljes egészében. Egészen idáig a Soroksári útig tart, és innen ugye újra megvan, de csak odáig. Egy kis visszatekintés, és látjátok, hogy itt már vége is van az egésznek, úgyhogy nagyjából már csak ennyit lehet látni. Egyébként szépen karban van tartva itt a helyszín, hiszen le van nyírva itt a fű, eléggé rövid, úgyhogy valaki ezt karban tartja folyamatosan, gondolom itt a benzinkútnak a tulajdonosa, vagy valakinek a fenntartásában van még, úgyhogy ez egy olyan iparvágány maradvány, vagy legalábbis vágánymaradvány, inkább ezt mondom, mert nem az ipart szolgálta ki, nehogy aztán még ebbe is belekössön valaki minden mondatomba. Tehát egy olyan vágánymaradvány, ami legalább nem annyira gázos, tényleg nagyon szépen karban van tartva, úgyhogy ennyit mutatok meg nektek. Szépen majd át fogunk haladni a túloldalra, mert szeretném még megnézni Pesterzsébet vasútállomást, hogyha már a Kelebiait bejártam múltkor, vidéki állomásokat, akkor erről is legyen egy kis szó, itt átmegyünk a gyalogátkelő helyen, és el fogunk menni még az Odony utca felé, mert ott még nem jártam, és ami érdekesség, hogy ugye korábban már készült erről videó, akkor csak onnan vettem föl, ugye szépen átjövünk, közben körbenézek, ne jöjjön éppen busz vagy valami más. Szóval itt a két járdasziget között haladt a vágány, itt csatlakozott be igazából a
Ráckevei vonalba, és aztán a Gubacsi hídon ment át Cseperre. És közben itt fordul egy Van Hull busz. Közben megérkeztünk Pesterzsébet vasútállomáshoz, úgyhogy le is jövünk itt a aluljáróba. Ugye ez magának a vasútállomásnak az aluljárója, valamint ugye itt a másik oldalnak, hiszen arra felé is vannak házak, meg arra van a pesterzsébeti strand is, és meg fogjuk nézni, hogy itt mi a helyzet. Hát az aluljáró az változatlan, ugyanez a lepusztult rész. Látjátok, hogy valahol már vagy ellopták, vagy hiányoznak ugye ezek a gumi alapú járólapok, és helyette itt le van betonozva, de már a beton is fel van töredezve. És hát szerintem itt nagy változásra nem lehet számítani, hiszen még a Soroksári úton sem csináltak semmit a bontáson kívül, de azért valamit lehet már látni, de nem sok mindent. Érdekesség egyébként, hogy ott láthattok egy ilyen maradványt. Ugye régebben az volt a lejárója, szóval ott volt egy váróterem is. Ha jól emlékszem, bár biztos itt valaki ebbe bele fog kötni. Mondom, nem vagyok helyi, tehát attól még, mert Budapesten élek, nem kell mindent ismernem, meg tudnom. De ha jól tudom, ott volt egy váróterem, és műemlékvédelem miatt nem bontották le, és helyette épült ez a csúnya szocialista aluljáró. Ugye itt volt korábban egy konténer, ugye az volt a jegyértékesítés, meg ott volt a forgalmista. Most, ha jól látom, elvitték ezt, és így néz ki felújítás alatt. Hát ott arrafele van változás, mindjárt megnézzük. Közben itt sárgán világít a előjelző, ami azt jelenti, hogy a főjelzőn, vasúti főjelzőn tilos jelzés várható, van itt le van csupaszítva ez az út. Remélhetőleg itt lesz egy második vágány is. Egyébként simán elférne, simán adná magát, csak ezen az oldalon kellene kialakítani még egy peront, és akkor elmegyünk arra fele, megnézzük, most nem vágok vele a videóba, hanem egyből átmegyünk. Látjátok, szabad a jelzés, de azért körbe kell nézni. Ugye attól, hogy már fehéren villag, az nem azt jelenti, hogy ész nélkül megyünk előre, hanem körültekintünk. Ugye ott látjátok a vágányok berakva, vagy sínszálak berakva a vágány közé, és hát ugye idáig megtartották a peront, hiszen ugye itt tudunk áthaladni az Zodony utca felé, tehát ugye gyalogos forgalom van, attól függetlenül, hogy nem jár itt a vonat, és emiatt ezt fönt kell tartani, viszont ahol nem kell fönt tartani, ott már elbontották az SK plusz 55 centi magas peronokat. Még ezt nem értem, miért kell lecserélni, amikor ez szabványméret, igazából csak ki kéne gazolni rendesen, gyomírtózni, és akkor lehetne használni, és hozzáépíteni mondjuk új padokat, vagy bármi, de hát ők tudják, ha már belefektették a pénzt, akkor úgy gondolták, hogy ezt is megcsinálják. Itt a 49-es szelvénykő, és nagyjából ennyi látszik, nincsen felsővezeték sem, sőt, itt, mint hogyha hiányozna is egy darab, mert a vágány fölött nem láttunk semmilyen árbócot. Ugye érdekes ez a rész, hiszen én Kis Erzsébetnek hívom. Ugye Pesterzsébetnek egy olyan része, ami igazából a vasút, illetve a Duna közé van zárva, és ugye jár itt a 119-es busz, ami körbe megy, és bevisz titeket a Gubacsi útra, ahol át tudtok szállni a 3-as villamosra, vagy akár ugye időközben át tudtok szállni, azt hiszem a Baros utcánál, ha jól tudom, a 23-as buszokra, meg ugye, ha idáig eljöttök, akkor a Hévre is van lehetőség, pont most ment el a Hév, valamint a vasútra, hogyha egyszer majd kész lesz. Érdekes házak vannak itt. Ugye elsősorban ilyen régi polgári lakások, de egyébként megtalálhatóak új építésűek is. Úgyhogy kellemes kis csöndes utcák, kellemes csöndes lakótelepi érzés. Úgyhogy adom ezt a környéket. Mondjuk szolgáltatás annyira nincsen, ezt be kell menni Pesterzsébet városközpontjába, de egyébként az sincsen olyan irtózatosan messze, mondom busszal, vagy autóval, vagy gyalogosan elérhető. Úgyhogy hát nagyjából ennyit szerettem volna megmutatni a mai videóban, eljönni ide kicsit Erzsébetre, beszélgetni erről az elhagyatott vágányról, valamint erről a részéről Erzsébetnek, hiszen
ide én még akkor sem jöttem el, amikor itt laktam Pesterzsébetnél, ugye Pacsirta telep felé. Úgyhogy innen meg szeretném köszönni a figyelmet, ha tetszett a videó, akkor tudjátok, ne felejtsetek el lájkolni, valamint megírni a véleményeteket ezzel kapcsolatban a komment szekcióban, és iratkozzatok fel a csatornára, érjük el a 3000-et. Tudom, ezt most hallgatni fogjátok egy darabig tőlem, de most ez a célkitűzésem, úgyhogy köszönöm a figyelmet, legyetek jók, sziasztok!